Ahó! Itt a telek. Ez lesz az utunk. Ez a rész a szomszédé, de olyan, mint a miénk lenne. Ez a rész itt a miénk. Móninak ott lesz nem majd a kis galériája, abba a kis sarokba, lent az útig. Ott a túlsó szomszéd, Fehérházba, de addig az mind a miénk. És itt van egy kis lejtőnk. Ott a szomszéd birkák, egy-két farm. És elsőnek azt hittük, hogy a telepünk innen kezdődik, de lehúzták a miénket egészen az útig. De az ott már a mi telkünk, sőt, ez itt már a mi telkünk. Az megy fölfele a szomszédnak, nagyon jó fejek. Az ott az ő erdőrészük, de egy darab fát nem akarnak kivágni. És ez lesz a mi birodalmunk. Hát a fű elég magas, Móni nem akarta még levágni a füvet, de mivel ilyen dzsungelnek néz ki jelenleg, így tudtunk kedvezményt. Hát a ház az itt lesz. Valahol itt van. Odáig fog belógni. Nagyjából. Ott a Douglas fördnek alatt. Ez itt mind a miénk. Az ott lent végig. Itt sünök. Itt lesznek a sünnyeim. El lesznek kerítve a sünök. Itt lesz a tenyészet. Végig le az útig. Akkora helyük lesz, mint a sünnek még ilyen jó dolga nem volt. Aztán micsoda rész. Itt lesz az ülepítőtartályunk beásva. Ez a fás rész, ez itt egy nagy pihenő lesz. És a lényeg. Ez a hatalmas 5 nagy Douglas fern. 6. Itt lesz a piknik érián kialakítva. Levágom az ágakat nagyjából olyan 3-4 méterig, hogy a köztény jusson be. Itt végig körbe padok ücsörgővel. Itt lesz a bográcsalvány. Itt lesz a piknik érián. Ház teljes szélességében. 10-12 méter széles, plusz 4 méter veranda. És még itt ez is a végig. Az hátul a kőkerítésünk. Meg még az almafát kell megmutatni. Túl sok fát nem akarunk kiszedni, egy olyan 4-5-öt, azt a két nagy magasat. Van egy-két kidőlt. De nagyjából ez a rész lesz itt a teleké, ahol most a nagy vadgaz nő. És most mindenki csömbbe van, hogy hallgassák a madár. Valami kis madár itt kicsi rész. Ez az álmafánk. És hát ez a szomszédé, de ami átlóg az a miénk. Hát az már ott a mi almánk, mert belelóg a mi területünkbe. A szomszéd az meg majd, innen nem látszik, de majd arra fog lakni valamerre, az erdő túlsó részén. Így aztán ebbe a projektbe fogunk belevágni jövő tavasszal. Itt lesznek itt a kapunk. Ez a két fának ki kell vágódnia. Itt lesz a kocsi beálló. Itt lesz Móni virágos kertje. Ide behúzunk egy kőkerítést le az útig. És akkor innen pedig a nagy panorámába a fenyő. Az lesz a ház mögött a háttérbe. Az a gyönyörű kedvenc fám. A bográcsos hely. Kocsi beálló. Itt fog fölmenni nagyjából. Házunknak az erőső sarka itt lesz. Itt fog idáig végig benyúlni. Hosszába. Itt lehet majd bemenni. Oldalt két nagy ablak. Sed. Vágunk bele.